rajta, mehet! Most elmozdul, Kriszti, elmozdul, stop, Kriszti, elmozdul, nem sokat fogunk össze, készülsz, vagy! Most húzz, Fődön van az ellenfél, nem nyújtókozzon. hátul van, Érted a Krisztofor? Felakíz, Kriszti. Fel a kéz, ügyes. Egyenes hólunk. Fel a kéz, fel a gárda, úgy. Pa, ez az. Elmozdulsz. Most jössz megint. Fel a kéz, fel a kéz, fel a gárda. Fel a gárda, nem toljuk egymást, csak ütünk. Szépen, stop. Ervinke, ne hagyod, jó? Úgy, fel a kéz. Vagy. Jó, azon. Elmozdulsz, Kriszti, azon. Nézed meg, mikor tudod megütni. Fenn a gárda, ez az. Nyújts a kezed. Stop. Úgy, ügyes. Krisztika, te is fel a kéz. Készülsz, fel a kéz. Vagy. Egy. Elmozdulsz, Kriszti, elmozdulsz. Azon. Három. Négy. Hat. Öt. Hat. Készülsz. Akkor én mondom, jó? Készülsz. Vagy. Hat. Négy. Öt. Hat. Hét. Visszaszállj, nem. Jó. Stop. Középre, ring közepére, folytassál, ügyes vagy Ervinke, ügyes vagy Krisztike. Hajj. Fel a kéz. Nem rúgsz, csak üt. Nem rúgtok, csak üttök egyelőre. Fel a kéz, fel a kéz! Stop! Három. Négy. Amen. Még van egy menet, jó? Egy menet. De fenn a kéz, mind a kettőnek. Még egyes. Fenn a kéz, fenn a kéz, fenn a kéz! Alul is üttök, nem csak a fejet célozzátok. Horgók, alul, ugye, felütések. Nem, csak horgók, felütések. Ez az. Pof, ez az, ne. Ez az. Ez az. Ervinke, jó? Utolsó lefutás. Vigyázz a koszkát igazolj. Stop. Oda figyeltek. Készülsz? Hajj! Ez az. Ez az, fenn a kéz, gárdából üttök, gárdából. Stop! Hülyesek vagytok. Mind a ketten nyertetek. Bajnokok! Hey! Lelány, akkor lelány, Öt!